és 1 és 2 és 3 és 4 és 5 és 6 és 7 és 8. Jó, hány kicsi, közepes és legnagyobb népek. Jövök nektek egy kis felvilágosító beszéddel. Biztos hallottátok már a Pammi Takacukiról. Ha mégsem, hát szégyeljétek össze-vissza magatok. De figyeljétek, keresztétek a Punchból az anyját. Az FBA Izraelben született fiú az anyját. Alkotóján nem más Alex Novikov, Romy Strive, Shubidubidu és Wookie már. Crispit és Pakitácsitől teremtette, hogy ki az a Crispy Sattarata teremtette. Omni egy teljesen új műfajt hozott létre. Minden kis pöcsös Amcsi rájongott érte. Senki se hitte, hogy aminek ez a gyengéje. Ezek után egy megoldást talált szegényke. Látta az izgalmozgó buzgórajongóknak, hogy feldobta a paskát és az örökmezőkön nyarál. Halála után nem sokkal felbukkantam én. Hűtársam a Movie Maker, na meg a pénzt. Sorozatom kemény, nem itt a tejbe, dara. Szivatás ez van, és aki ezt kapja, de egy dara. Mert én nem vagyok komisztár, a magyarok ezt díjazzák. A sorozatom egyéni, csak azt nem mondta, hogy kopintás. Ha viszont nem tetszik, azt lehet mondani. Mert én nem vagyok komisztár, a magyarok ezt díjazzák. A sorozatom egyéni, csak azt nem mondta, hogy kopintás. Ha viszont nem tetszik, azt lehet mondani. Mert én nem vagyok komisztár, a magyarok ezt díjazzák. A sorozatom egyéni, csak azt nem mondta, hogy kopintás. Ha viszont nem tetszik, azt lehet mondani. Azt meg lehet mondani. Azt meg lehet mondani. Azt Még lehet mondani. Csak kultúráltan. A detuszárok mehetnek a picsába. Trollkodja nénikédnél. Na. Szépen nevem Hoska Kikiszám, amit még az omilyon kisbitől írtam le. Lehetséges, nem én vagyok a világ közepe, de egyéni vagyok, mert az epém az közepe. Görbe-gerebe golyalagzi murva tehén, 30 jéger után fogalmazni kurva nehéz.